2016. január 1-től a gyermekgondozási díjat a csecsemőgondozási díjjal együtt igényelhetik a szülők, és akár már a gyermek fél éves kora után visszamehet dolgozni az anyuka. Az 1992-ben elfogadott uniós szabályzás szerint jelenleg minimum 14 hét a fizetett szülési szabadság a tagállamokban. A szomszédos országokban azonban jóval rövidebb ideig maradhatnak otthon a kismamák, az állami támogatást élvezve, mint idehaza. A régióban a legkevesebb fizetett szülési szabadság az ukrán kismamáknak jár. Náluk 56 nap van erre meghatározva, illetve maximum 70 nap több gyermek születése és komplikált szülés esetén. Lengyelországban is meglehetősen keveset, mindössze 20 hetet finanszíroz a társadalombiztosítás. Emellé kérvényezhető még további 4 hét nem fizetett szabadság. Ennél valamivel magasabb 28 hét a finanszírozott szabadság mértéke Csehországban, ahol 3 évig maradhatnak otthon a kismamák, viszont a 7. hónap után már nem fizet az állam. Szlovákiában az alapfizetett szülési szabadság 34 hét, amihez hozzászámítandó még a szülés előtti 6 hét is. Ez a szám növekszik egyedülálló szülő vagy több gyermek esetén. Romániában a szülés követően kötelező a minimum 42, maximum 63 nap fizetett szabadság kivétele, amely időszakra a bér 85%-ára jogosult az anyuka. Az időszak letelte után az 1 vagy 2 évig tartó gyermekgondozási szabadságot kezdik meg a román kismamák, amely alatt a munkaviszonyuk felfüggesztése mellett állami támogatást is kapnak. Ausztriában anyasági szabadság van. A várandós nőknek a szülés előtt 8 héttel abba kell hagyniuk a munkát, és 8-16 héttel a szülés utánig nem dolgozhatnak. Az anyavédelmi időszakban az anya előző 13 heti fizetésének alapján jogosult juttatásra, valamint a várandóság bejelentését követően, illetve a szülés után következő 4 hónap alatt a munkáltató nem bocsáthatja el az anyát. Németországban a szülés előtti, illetve a szülés utáni családi ellátásoknak 2 fajtája létezik. Ezek alanyi jogon járó, illetve biztosítási jogviszonytól függő pénzbeli ellátások. Az Egyesült Királyságban a családi pótlékot azok igényelhetik, akiknek szokásos tartózkodási ideje az Egyesült Királyságban van, valamint törvényesen tartózkodnak az ország területén. Az anyasági ellátást a munkáltató fizeti 39 héten át, aminek összege a korábbi fizetés 90%-a a szülési szabadság első 6 hetére. Stúdiónk vendége Simkóné dr. Tornai Anita, a családtámogatási főosztályvezetője. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Hát a bejátszásból itt azért kiderült, hogy messze a legjobb helyzetben vannak a magyar kismamák, illetve a magyar családok ebben a tekintetben. Egy picit vázoljuk fel, hogy milyen juttatásokat kapnak a magyar kismamák. Igen, Magyarországon is van biztosítástól függő, illetve alanyi jogon járó ellátás. A biztosítástól függő ellátások közé tartozik a csecsemőgondozási díj, ami a szülési szabadság idejére jár, hogyha a szülő édesanyja rendelkezik a szülést megelőző 2 éven belül 365 nap biztosítási idővel. A csecsemőgondozási díj az átlagkeresetnek a 70%-a, és itt nincs maximum összeg. A másik ellátás, ami a csecsemőgondozási díj után vehető igénybe, az a gyermekgondozási díj. A gyermekgondozási díjnak is feltétele a 365 nap biztosítási idő, és nagyon jelentős változás 2016. január 1-től, hogy tehát megváltozott a jogosultsági idő, maximális időszaka, ugyanis korábban a gyermekgondozási díjra addig volt jogosult a szülő, amíg a megelőző 2 éven belül amennyi biztosítási idővel rendelkezett. Most sokkal kedvezőbb a szabály, most a gyermek 2 éves koráig függetlenül a megelőző biztosítási időtől jogosult az ellátásra. Egyáltalán mi számít biztosítási időnek? Csak munkaviszony, vagy valami más is? Biztosítási idő a társadalombiztosítási ellátásról szóló törvény 5 paragrafusában meghatározott jogviszonyok, tehát munkaviszony, közalkalmazotti, köztisztviselői viszony, egyéni vállalkozói, társas vállalkozói, őstermelői, bizonyos ellátások is a biztosításba számítanak, mint a táppénz, tehát több jogviszony, illetőleg ellátás folyosítása vehető figyelembe biztosítási időként. Mi van azzal, akinek nincs meg ez a biztosítási idő, és esetleg önhibáján kívül nincs meg? Igen, akinek nincs biztosítási ideje, akinek abszolút nincs biztosítási ideje, és nem azért, mert felsőfokú oktatási intézményben tanult, az gyermekgondozási segélyre volt jogosult 2015. december 31-ig. Most is végül is ugyanaz az ellátás, csak az ellátás neve változott meg, gyermekgondozást segítő ellátásra jogosult a szülő a gyermek 3 éves koráig. Ha esetleg extrém fiatal az anyuka, mondjuk, tehát nem még
esetleg tanköteles vagy középiskolás? A középiskolás, hát attól függ, hogyha nem nagykorú még a gyermek, akkor agyám vehet igénybe a gyermek utána a gyermekgondozási segélyt. Még beszélni szeretnék a gyermekgondozási díjnak egy nagyon kedvező szabályára, hogyha valakinek azért nincs biztosítási ideje, mert felsőfokú oktatási intézményben tanul, akkor lehetőség van a gyermek egyéves koráig hallgatói gyedre, vagy gyedet igényelni. Ennek feltétele, hogy rendelkezzen 2 éven belül 2 fél év, aktív fél évvelre az igénylő, és akkor ilyen esetben a gyermek 1 éves koráig gyedre jogosult. Itt nincs CSED, csecsemő gondozási díjra jogosultság, hanem rögtön a gyermek születését követően 1 évig a gyermekgondozási díjat vehet igénybe. És különbség van, hogyha alapképzés vagy alapdiploma szerzésben van éppen a hallgató, vagy már a mesterképzésben? Igen, a gyermekgondozási díj összege főszabály szerint a havi átlagjövedelem 70%-a. Itt ugye nem beszélhetünk havi átlagjövedelemről, hanem itt minimálbér vagy garantált bérminimum alapján állapítjuk meg az ellátást. Ha alapképzésben vesz részt, akkor a minimálbér, hogyha mesterképzésben, akkor a garantált bérminimum alapján. 2 jelentős változás van ugye januártól, az egyik az, hogy egyszerre lehet igényelni a CSED-et és a GYED-et, igen. A másik pedig a munkavállalási lehetőség. Igen. Sokkal kedvezőbb szabály a szülők számára, az anyuka számára, hogy egyszerre a CSED-del, a csecsemőgondozási díjjal megigényli a gyermekgondozási díjat. Az igénylésnek fontos szabálya attól függően, hogy valaki biztosított vagy sem, vagyis hát jelenlegi biztosított. Ha a foglalkoztatója még működő foglalkoztató, akkor a foglalkoztatónál kell igényelni az ellátást. Ha valaki egyéni vállalkozó, őstermelő, vagy már megszűnt a foglalkoztatója, akkor a kormányhivatalnál igényelheti az ellátását. Nagyon fontos változás 2016-tól, hogy még kedvezőbb a kereső tevékenység folytatásának a lehetősége. 2015. december 31-ig a gyermek 1 éves kora után mehetett el az anyuka dolgozni. Most már jelenleg a csecsemőgondozási díj folyósításának az idejét követően, tehát a gyermek 1 éves korától már dolgozhat, vagyis hát 169 nap után már dolgozhat az anyuka, és ez jelentősen változott a GYES alkalmazása során is, ugyanis a GYES-nél is 1 éves kor volt eddig a határ, hogy az édesanyja elmehessen dolgozni, ott is már 1 év elteltével kereső tevékenységet végezhet. Van valamilyen korlátja a munkavállalásnak? Gondolok itt munkaidő korlátra, vagy kereset korlátra. Nincsen, nincs munkaidő. Tehát munkaidő kereset korlát nélkül dolgozhat az édesanyja. Mi a helyzet, hogyha több gyermek születik egymás után, és akár még 2 után is jár valamelyik ellátás? Igen. Már nem 2016. január 1-től lépett életbe ez a kedvező szabály. 2015. július 1-től van egy csecsemőgondozási díj, illetőleg gyermekgondozási díj számítási kedvezmény. Ez azt jelenti, ugye tudjuk jól, hogy ha a gyermek születése után az édesanyja visszamegy dolgozni, gyakran csökkentett munkaidőben jóval kevesebb jövedelemért, kevesebb az átlagkeresete, az alapján számítandó ellátás jóval alacsonyabb. Van egy olyan kedvezmény szabály, hogy ha kedvezőbb a szülőnek, akkor az utolsó gyermek után megállapított, tehát a jelenleg született, tehát megelőzően megállapított csecsemőgondozási díj alapját lehet figyelembe venni az új született gyereknek a csecsemőgondozási, illetőleg a gyermekgondozási díjának a megállapítása során. Tehát nem éri az a hátrány, hogy az alacsonyabb jövedelem után kerül az ellátás megállapításra. Mennyire egyszerű, például, ha ilyen igény van a családban, váltani, hogy nem az anyuka, hanem az apuka veszi igénybe ezeket az ellátásokat? Igen, itt fontos szabály az, hogyha több gyermek után mindkét szülő jogosult lenne ellátásra, mondjuk az egyik gyerek után az apuka igénybe vette, és most szeretne az édesanyja, akkor a családtámogatási ellátásokat, vagy a gyermekneveléssel kapcsolatos ellátásnál fontos, hogy az egyik szülő vegye igénybe. Tehát olyan esetben, ha a második gyermek után az anya igénybe szeretné venni az ellátást, az édesapának le kell mondania, az anyukának megállapítjuk a korábban született gyermek után az ellátást, és az új ellátást is az édesanyja részére állapítjuk meg. Simkóné dr. Tornai Anita, köszönjük, hogy befáradt a stúdióba hozzánk. Köszönöm szépen én is.